No, hello, sziasztok! Visszatértem. Szóval, juhu, van, majd mindjárt elmondom, hogy miért. Hello, hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games. Köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria 3 gameplay sorozatunk második részénél, Sokotóval, ahol folytatjuk a hódítások útját. Na, miért voltam ennyire nagy örömmel? Azért voltam ilyen nagy örömmel, mert arról nem volt szó, hogy mondom, akkor gyorsan le is töltöm, be is állítgatom itt az első rész videóját, meg ráadásul most állítottam elvileg a minőségét is, mert nem tetszett a videónak a minősége, én úgy láttam, hogy egy kicsit halovány, és az nekem roppantul nem tetszett. Szóval gondoltam letöltöm. 50 percen keresztül néztem a TikTokot 99%-os előkészítésnél, hogy egy 39 perces videót miért nem tudok végre letölteni. Szóval egy pöppet pipa voltam, de mindegy, itt vagyok, szóval folytatom a gameplay sorozatot. Na, hol is tartottunk? Ugye meglett az első technológiánk, ami ez a kapcsolatok, a nemzetközi kapcsolatoknak a technológiája, tehát most már rivalizálhatunk, mehetünk tovább a gyarmatosítási technológiára és a nacionalizmusnak a felfedezésére is. Jó, lehet, hogy én akkor rá is kattanok mindjárt egyből hirtelen itt erre, hogy akkor ez legyen meg minél előbb, hát ha valami értelmesebb kezd el terjedni, mondjuk a demokrácia, az akadémia, vagy valami érdekes, és akkor tök jó lesz. Na, közben építkezni, úgy építkezünk, hogy semmit nem építkezünk, ha jól látom. Jól látom, hogy most tényleg semmi. Egy privát megy. Oké. Jó, hát akkor építkezzünk tovább, mert akkor ezek szerint megvan itt a 10 pavágó. Így van. Nagyon jó. Jó, akkor amondó vagyok, hogy mi lenne, hogyha vasat elkezdenénk. Ennyi van? 90, két infrastruktúrát használ, akkor vasból mondjuk egyet lerakunk. Nem vasból, szerszámiparból rakunk le először egyet. Szerszámipar, azt mindenféleképpen ide fogjuk rakni, mert itt van nagyon sok fa. Így van, mondjuk egyet, és akkor utána egy vasat is. Tök jó. Na, haladjunk is tovább. Szóval, aki látta az első részt, sajnálom, hogy nem tudtam előbb jönni, de itt most a TikTok egy kicsit fölbosszantott, hogy őszinte legyek. Na, haladjunk is tovább, mert igazából túl sok időm már nincsen, nagyjából 4 óráig érek rá, szóval az még pont egy rész az belefér. Na, építkezünk szépen lassan, komótosan. Hát azért ez tényleg szép lassú komótos. És elvileg a fának az ára az most már azért nagyjából lent van, tök jó. Akkor mi lenne, hogyha azért építenénk még construction-t, mondjuk akkor ide rakunk kettőt. Úgy. Nekem az úgy tetszik, és akkor hát el tudunk kezdeni egy kicsit jobban építkezni. Jó, bárkinek bármi kérdése, óhaj, sóhaja van, kérem az nyugodtan cseten jelezze. Köszönöm szépen. Jó, viszont haladnunk kéne a háborúzgatással. Velük már háborúztunk, mert ők beléptek itt az olyói háborúba. Ja, és el kéne kezdenünk most már a bürokráciával is foglalkozni. De úgy vagyok vele, hogy ez a kettő legyen már meg, mert azt úgy nagyon tudnám értékelni. Na, pörögjön fel itt az építkezés. 15 pont. 15 pont. Jó, nagyon úgy néz ki, hogy 15 pont lesz a vége. Jó, oké, nem baj, elbírjuk. Elbírjuk a dolgot. Jó, piacon mennyire drága? Egyáltalán nem drága a fa. Nagyon jó. Jó, oké, akkor ezt elbírjuk. Lássuk csak. Ugye, ami nekem itt nagyon fontos lesz, az majd itt ez a rész, mert itt van az összes arany. Szóval ezt nagyon szeretném megszerezni, amit igazából valószínűleg a portugáloktól fogunk megszerezni. Ez milyen terület? Az, oké.
Tök jó. Lakosságba van egy kis lakossága, de igazából én nekem csak a belépőke. Ja nem, az úgy nem jó, mert itt a Gáza akkor az útba lesz, akkor igazából nekünk, hát mondjuk innen, de át tudunk menni oda. Jó, hát majd, hogyha lesznek hajóink, akkor majd ezzel elkezdünk bohóckodni, avagy ugye a portugálokkal javítani a kapcsolatot. Viszont így most már, hogy tudunk rivalizálni, akkor rivalizáljunk is. Úgy az összes C betű, ugye? Ja, C betű, király. Az összes ilyen kis nemzettel, mert ők nem igazán izgatnak. Jó, C betűt nyomom le folyamatosan, és akkor úgy tök jó. Na, király. Na, és akkor javítsuk is a kapcsolatot még egy pár nemzettel, mondjuk a franciákkal, a ruszkikkal, az amcsikkal, Portugáliával, akár lehet a spanyolokkal is. De akkor viszont még rivalizálnom kell, hogy legyen pontom. Szóval akkor én rivalizálok. Veled, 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 veled is. Mennyi van még? Hogy azt szeretném, hogy az Infinity minél gyorsabban mi az már csökkenjen. Nem tudom, kivel rivalizáljak még. Nem. Veled is, veled is, veled is, veled is, veled is. Veled is, veled is. Te ki vagy? Pitu. Veled is, te ki vagy? Mombaza. Veled is. Maxon van már? Még nincs. Te ki vagy? Tungi. Akkor veled is. Úgy, tök jó. Nagyon jó. Jó van, most mi valószínűleg visszakapjuk majd a rivalizálásokat. Na, és akkor végre megvan ez a stock and change is. Na, lássuk, hogy mi fog elkezdeni terjedni. Urbán. Ami a vasépítkezésre fog nekünk adni jogosultságot. Jó, hát akkor kezdjük el. Amúgy is most már ugye elkezdtem a szerszámi part és a vasipart. Na, közben itt javítjuk a kapcsolatokat, igen, mert muszáj. Nagyon muszáj. És valakikkel majd utána beszélgetni kell. Na, az oroszoknál mindenhol nő a befolyásunk. Ugye a területeken. Tök jó. Na, haladjon az az építkezés. Legyen meg az is, legyen meg az is. És akkor jók leszünk. Wow. Sokat kaptunk. Hát igen. Most nem kéne radikalizálódni. Ez így csökkenhetne. Azt úgy tudnám értékelni. Jó, törvényekből van-e nekünk valami érdekesség? Hát ez biztos, hogy nem adom meg, hogy nektek még inkább erőtök legyen. Pont a földbirtokosokat szeretném teljes mértékben elengedni. Hát ahogy látom, most úgy nagyon másunk nincs. Viszont... Rite? Nem, még várnom kell egy kicsit. Jó, acélművek kikutatva. Szóval most már lehet acélunk is. Ja, akkor most már az egyetlen hűbéresemmel kezdjük el javítani a kapcsolatot. Ne nagyon utáljon minket. Kezdjen el lecsökkenni a függetlenségi vágya. Na, mi van veletek? Borgóval javítsuk a kapcsolatot? Dehogy javítjuk. Na, kik vannak? Milyenre vannak? Értelmiség még növekszik. Jó. Oké, szerszámipar kész. Elkészült. Nagyon jó. Jó, 25 hét múlva meg lesz az első vasbányánk is. Wow. Ez így sok. Na nem baj. Lehet, hogy túllőttük, de nem probléma. Na, és akkor mostantól most már a fegyvergyártásra is rá tudunk állni, és a dokkok kezdtek el terjedni, ami így van a hajózáshoz. Jó. Oké, ez tök jó dolog.
Király. Jó van, Ómán is rivalizál velünk. Hát, ez szokásos dolgok. Jó, van még 18 000 pénzünk elrakva raktárba. De egy picikét megállunk. Nem szeretnék mínuszba levenni, mert nagyon gyenguszok vagyunk. Hogy ez így nekem nagyon jó is lesz. Dahomey. Én téged. 9,9. 7,4. Kijön. Dánok jönnek. Azok mindenféleképpen jönnek, és Marokkó is jön. Igen, ezt az előző rész végén néztem. Akkor mi lenne, hogyha Marokkóval is, Dániával is, hollandokkal, Belgiummal, mindenkivel, akinek egy kicsike kis ráhatása is van bármire, azokkal javítanánk a kapcsolatot. Készítéli a húde után minket. Ugyan miért nem tettem ellenetek semmit. Jó, viszont a britekkel már koordinálva vagyok, ami jól hangzik. Akkor Egyiptom. Figyelj már, beszélgessünk már mondjuk egy védelmi szövetségről. A britekkel vannak védelmi szövetségbe. Jó. Mi legyen akkor? Törökök. Nagyon utálják őket. Egyiptommal trúszatok van, vagy valami? Semmi. Nagy befolyások, oké. Akkor mi lenne, hogyha... Jó, hát akkor rivalizálna. Protektorátus, oké. Jó, mi lenne, hogyha mi összehaverkodnánk? Na lássuk, mi lenne. Pénzért. Befektetési jogért cserébe. Obligation. Jó, én azt értem. És mondjuk nem tudtak nekem küldeni motyót. Bármilyen cuccot. Ja, még nem. Mert nincs meg a technológia, gondolom. Productionben van, azt hiszem. Nem. Nem is ez az. Akkor... Ez az? Nem. Hol van az, amelyikkel lehet? Ezt így ki kéne kutatni minél előbb amúgy, a központosítást. Kéne az adóbevétel. Haladjunk tovább akkor. Jó, sereg van, Balkánon is, Közép-Európában is, Észak-Európában is nő a befolyásunk az érdekeltségi körökbe. Hát, hogy mindenhol most már tudunk azért beszélgetni, érdemben. Ó, Oroszország. Na, mi történik? Egyiptom föllázadt? Mit csinált? Ja, nem, a törökök elkezdték Egyiptomot ütni. És az oroszok beálltak melléjük. Akkor mi lenne, hogyha az oroszok mellett 209... De nem, be fognak szállni a britek. Szerintem. Mindjárt végig is nézzük, meglátjuk. Addig épít. Mondom. Mi van? Kész van a vasbánya is? Ja, hogy kész van a vasbánya is. Oké. Vasat nem tudunk használni még semmire, mi? Nem bizony. Az építőiparba fogunk tudni. Ó, nem baj. Nem baj, a mondó vagyok, hogy még egy ilyet. És Nigériában még egy ilyet. Menjen csak, haladjon csak, nincs vele gond. Na, be a török-egyiptomi háborúba. Britek. Mi lenne, ha nem szállnátok be? Tudnám értékelni. Akkor megpróbálok
szövetséget kötni Egyiptommal. Pénzünk, még van egy kevés. Jó, nem szálltak be, még a magyarok is itt voltak. Na, akkor Egyiptom, figyelj már, beszélgessünk. Úgy. Mit adjak még nektek, hogy jó legyen? Tessék. A obligation-t. Itt szóltok. És akkor mennyire fogadjátok-e? 60%. Én nem tudok tőletek valami törvénybe segítséget kérni? Mondjuk... Field system? Nem. Az se. Na, akkor valamibe. Bármibe. Home Affair nem. Nem, mert ők is ugye ugyanazon a elmaradott technológián vannak. Tenant Farm. Hm. 60%. Akkor mi lenne, hogyha... Van? Nincs. Akkor muszáj leszek tényleg pénzt felajánlani. 5. Egy 1000-es hajlandó vagyok, tessék, az úgy 8. Az 22, 80%, 5 évre. Na. Megadta. Jó van. Védelmi paktumunk van. De ebbe már ugye már nem tudok beszállni. Nagyon remélem, hogy megmarad. Meg az értelmiség az elkezd feljebb jönni. Hoppá. Csak építkezésbe. Elfogy a pénz. Na mindegy. Jó, hát ők rivalizálnak velünk, jó van, persze. Na, közben egy event. Az iparosok kezdjenek el egy kicsit erősödni. Franciák. Francia koloni. Aha. Nem tetszik nekünk. Én azt értem, hogy nem tetszik. Nem akarom rontani a kapcsolatot a franciákkal, mert így is rossz, nem? Bevállalok egy kis radikálist még. Inkább. 10 millió lakosunk van. Nem olyan rossz az. Akkor most már még Beninbe, Ojóba is. Jó, mert most úgyse törvénykezek. Szóval nőjön mindenhol aminek nőnie kell. Na, plusz infrastruktúra, és akkor mostantól kezdve már a... Ó, gyarmatosítás kezdett el terjedni. Nagyon jó. Ez jöhet is. Tök jó. Ja igen, mert ugye elküldünk egy kis lóvét Egyiptomnak. Szóval, na. Hát na. Szervusz, Szigex. Köszöntelek itt a Maja Games csatornán. Örülök, hogy itt vagy. Éppen Nigériával próbálok itt ebbe a Victoria 3 játékban nagy hatalommá válni. Próbálok figyelni, tehát nyugodtan bármi kérdéstek óhajatok, sóhajatok, van, írjátok meg a chaten. Köszönöm szépen. Na, közben haladgatunk. Na, hogy áll itt az egyiptomi háború? Mert nekünk az fontos lesz ahhoz, hogy mi is akár egy belső lázadást megpróbáljunk megkísérelni. Egyelőre nagyon úgy néz ki, hogy a törökök azok kapják az ívet, mert ugye a ruszkik északról beszálltak a buliba. Tehát egyelőre úgy néz ki, hogy bukni fogják, és Egyiptom az független nemzet lesz. Na, örülök neki, nekem is. Remélem velem tartasz majd a későbbiekbe is.
YouTube-on már van egy végigjátszásom Magyarországgal, még az előző verzióban, ha érdekes lehet, akkor majd csekkold azt is. Szép kis csaták vannak itt. Hát mégiscsak a világ második legerősebb hatalma Oroszország, ekkoriba. Hát itt törököknek annyi. Egyiptom az ki fog lázadni, az szinte biztos. Na, közben építkezzünk már tovább, mert pénzem csak gyűlik, de nem költöm el. Angolok Hamburgba bohóckodnak. Legyen így. Majd a német egyesítésnél érdekes lesz a dolog. És horvátoknál belső polgárháború, radikálisok mozgalma, akik demokráciát követelnek a feudális Horvátországba. Mert itt ez a játék kezdete után 2 évvel a magyarok függetlenek lettek, a horvátok függetlenek lettek, szóval igazából széthullott itt az osztrák birodalom pikpak, és még azt nézem, hogy még mindig tart náluk ez a belső lázadás, szóval szegénykék azok el vannak. Jó van. Franciák menjenek, bohózkodjanak ott Európába. Na, hogy állnak a kapcsolatjavításaink? A britekkel egész jó, és az osztrákokkal is egész jó, meg Oroszországgal is egész jó. Nekem miért nem nőnek az értelmiségiek? Azért nem nőnek, mert roppantúl nincs meg a technológia. Aj! Történik. Ez nem érdekel. Akartam technológia. Technológia. Az a baj, hogy ez mondjuk nem baj, mert akkor legalább el fogunk tudni kezdeni bevezetni a gyarmatosítási törvényt. Szóval erre gondoltam, mert ugye nagyobb a nyomása az edukációnak. Jó, maradjon így. Arra gondoltam, hogy ilyenkor már lehet, hogy csinálok egy polgárlázadást. Hogy mi a véleményem az új DLC-ről? Hát, figyelj, én azt mondom, hogy leginkább ugye a DLC az Japánra fókuszál, tehát a japánok kaptak egyedi elnevezéstől kezdve, vagy nem tudom, 15 féle ilyen plusz, mi az már, hogy hívják ezt angolul, journalit, tehát hogy ilyen a birodalmi törekvések Japánban igazából azt lehet így végül is végigjátszani, tehát Japánra fókuszál maga a DLC, viszont rengeteg új újítás van benne. Például a seregeknek most már csak egyetlen egy vezetője lehet, nem úgy, mint a régebbi verzióban, hogy 4 darab tábornok is lehetett. Nagyon fontos a seregeknél a tábornoknak most már a lojalitása, tehát ezt már külön ki is emelik, hogy mennyi a lojalitása egy adott űrgének, mert hogyha esetleg egy polgárháború van, vagy bármi nemű olyan mozgalom van, ami erőre tör, akkor lehet arra esély, hogy ő nem fog átállni és hozza magával a sereget, tehát nem fogsz elveszíteni annyi sereget egy polgárháborús helyzetben. Magával a karakterekkel itt a populációban lehet itt interaktálni velük, most már nem csak úgy papíron léteznek, hanem így gyakorlatban is kaptak egy külön fület. Ezt itt lehet velük mindenféle kis érdekességeket csinálni, például pártolni, vagy elnyomni, nemesi jogokat adni, rengeteg mindent raktak így bele. Szerintem ez nem rossz, de viszont ami a nagyon-nagyon nagy újítás még ezen kívül, és nekem a személy szerint tetszik, az a szorosoknak a teljes átalakítása. Tehát ugye például, mit tudom én, melyik ez? Hol van most manapság a buli? Itt, a hormuzi szorosnál. Tehát például most a hormuzi szoros,
Igen, rengeteg minden jött, amúgy tényleg, tehát hogy rengeteg minden jött, de például ez nekem nagyon tetszik, hogy most már a szorosokat, hogyha elfoglalod, tehát mondjuk az egyik oldalad megvan, akkor igazából tudod az egész világpiaci kereskedelmet befolyásolni, miután felépítettél egy ilyen erődítményt ide a végére, szóval ha meg mind a két oldal megvan, akkor meg a teljes adózást tudod állítani, maxra lehet húzni, és minden egyes hajó, ami áthalad, akkor az pénzt ad, sőt, kitilthatod igazából a hajóforgalmat is. Tehát, hogy amúgy ez egy nagyon nagy taktikai újítás a játékban. A másik ugye maga az egész hajózási rendszer, ugye külön hajógyár iparrészt kapott a hajózás, és innentől kezdve darabonként léteznek a hajók, tehát például, mit tudom én, csinálni akarok egy hajót, akkor hajrá, lehet itt mindenféle kis a technológiákhoz mérten állítgatni, és most már ténylegesen a hajó az hajó, annak van életereje, ellátmánya, mindene. Viszont a hajók most már ténylegesen kellenek ahhoz is, és ez ami még a másik, ami tetszik, amúgy, mert ugye most innen például én annó, hogyha volt elég konvojod, akkor átvittél ide Kínába, vagy Japánba, átvittél katonaságot, azt jóban átküldted. Nem. Tehát igen, amúgy még én is tanulom, ami azt illeti, de például most már a hajók, tehát a hadsereg mozgatásához A-ból B-be, tengeren kell a hajó. Tehát most már nem az van, hogy konvoj, aztán átdobtad a világ másik végére a hadsereget, nem. Nincs hajód, nem tudsz szállítani. Akkor ezen kívül a hajózásba belerakták például a de gyorsan akartam mondani, a a tengerparti támadásokat is. Tehát ami tengerparti tartományok vannak, oda most már lehet erődrendszereket felhúzni. Tehát azt lehet bombázni, és úgy megy a támadások. Tehát, hogy igen, rengeteg mindent raktak bele. Ja, hát meg hát a teljes érdekeltségi szférát kivették, tehát nem tudom, hogy emlékeztek-e, ugye itt volt az interest, na az nincs, nem létezik, interaktáljál az adott, mi az már, hát befolyási övezetbe, interaktálni kell az ott élő nemzetekkel, és úgy tud nőni a befolyásod. Értelemszerűen a legjobb az, hogyha az adott régióban, ezt a szót kerestem, az adott régióban tartományod van, mert akkor instant, mint tudom én, 2-es vagy 3-as szintre fogsz felketyegni. Tehát, és akkor ugye ahhoz mérten, hogy hanyas szinten vagy, ahhoz mérten itt látszik is, hogy miket tudsz csinálni. Itt már 3-as szinten ugye szövetségeket is lehet kötni, meg kolonizálni, meg minden érdekes nevaját csinálni. Tehát, hogy teljes mértékben átalakították. Nekem összességben azt tudom mondani, így a kérdésedre a válasz, jól elnyújtottam, hogy amúgy bejön. Nem néztem Japánt, fogalmam nincs, hogy hogy működik, az életbe soha nem játszottam se a Victoria 3-ba, se a Europen 4-be, 5-be, a teljes európai sorozatot végigjátszottam amúgy, nagyon nagy paradox kedvelő vagyok amúgy így stratégiában, szóval, de nem játszottam Japánnal így soha, nem néztem, csak átnéztem, hogy mi van benne, de bődületes dolgokat kapott Japán, de arra fókuszál leginkább. De hát ezek az újítások is, amik így benne vannak, rengeteg új taktikai lehetőséget is nyit így a játékba. Na, közben hol tartunk, mert az idő meg nem repült, viszont a saját időm az meg repül, nagyjából még 10 percem van, mert utána már sajnos be kell fejeznem a streamet, mert el kell, hogy menjek. Jó. Oké, még egy szerszámipar kész. Próbálok felkészülni a vasszerkezetes építkezésre. Gyűjtök vissza egy kis lóvét. Na, közben vége a háborúnak. Ennyi volt? Kész. Ennyi volt, független Egyiptom. Akivel van egy védelmi paktumunk. És seregileg is jóval komolyabbak, mint én. Na, ez majd jól fog jönni nekünk. Mindenféleképpen szerintem is jobb lett így a játék. Köszönöm a kontrollert.
Na hát szóval nagyjából így néz ki így ez a játék, most így sokotóval próbálok dűlőre jutni. Az ennek a radikálisaim azért csökkenek, hát igen, a hódításokból származnak igazából a radikálisaim. Na, értelmiség. Hát nem akarnak. Én meg behívni nem tudok senkit, mert ugye zárt kapuk vannak migrációs politikában, tehát behívni se tudok senkit. Szerbusz József, Victoria 3 játék. Paradox gyártásától. Az iparosodás korát lehet végigjátszani nagyjából majdnem mindenkivel, akit látsz a térképen. Tehát egy ilyen legkisebb zului kis törzsel is játszhatsz, megértemszerűen játszhatsz a nagyhatalmakkal is, azokat nem tudod kiválasztani, amik ilyen nagyon fehérek, ezeket lehet gyarmatosítani. Az iparosodás kora 1836-tól az első, hát a második világháború kezdetéig, lényegében 1936-ig, tehát egy 100 évet dolgoz föl maga ez a játék. Hoi 4-hez. Őszinte leszek, a Hoi 4-jel szerintem alsó hangon egy éve nem játszottam. Hát igazából gazdaságilag nehezebb ez a játék. Tehát leginkább itt a gazdaságról szól, tehát hogy itt az ipart föl tud építeni a Victoria 3-ba. Tehát, hogy ha ebből a szempontból nézzük, nehezebb, ha viszont nem, nem, nem tudom azt mondani, hogy nem, mert a Hoi 4 az lényegében egy háborús játék. Tehát ott semmiről nem szól, húz fel a hadipart, legyen meg a technológia, aztán menjél, üssél Amerikából a világ másik felébe, vagy fordítva. Tehát az inkább ez a játék. Igen, tehát nehéz itt tényleg összehasonlítani, ugye a Hoi 4 az a világháborút dolgozza föl, tehát meg teljesen más a technológiai rész is, meg ott, ha jól emlékszem, ott például el lehet, igen, sőt biztos, ugye ott el tudod raktározni, tehát például itt a piac, a Hoi 4-ben itt el tudod rakni a javakat. Itt nem az van, itt megy ki konkrétan a világpiacra, és mindent direktbe termelsz. Bár mondjuk amúgy ez se igaz, mert ugye mutatja, hogy mert igazából van valamennyi raktározása amúgy, hogyha megnézitek, tehát igazából a logika az végül is megvan, de nem tudsz mondjuk felhalmozni, mit tudom én, 15 000, mit tudom én, tankot előre. De, igazából, ha úgy nézzük, igen, imperialista game ez is, mert lehet benne, de a gazdaságra fókuszál leginkább a játék. Tehát például majd India széthullása, nagyjából a játék közepén, az majd, hogy nem szinte garantáltan meg szokott történni. Ugye az orosz forradalom nagyjából a 900-as évek elejére. Ugye a magyarok most 1848-ban volt ugye a forradalom és szabadságharc, 1838-ban itt a játékban függetlenek lettek. Tehát, hogy azért belenyúl a játék a dolgokba, és mindenrán, ugyanúgy a Hoi 4-be, ugyanúgy a Victoria 3-ba, ugyanúgy az EU5-be, állandó random. Tehát, hogy ugye akár egy nemzetet egy játékkal 600 féleképpen játszhatsz. Hát igen, mások. Mindenféleképpen mások, igen. Hm. Közben azért haladjunk a játékba. Na már a TikTok már szólt, hogy nem hall hangot. Jaj, szegény TikTok. Csak szólok, hogy ez a második élőadásom itt TikTokon, tehát itt még a TikTokkal itt még így ismerkedem is részben. Nézzétek el nekem, hogyha valami nem oké. Mennyi pénzem van még? Jó, még van egy kevéske. Nem akarok lemenni mínuszba semmiféleképpen. De amúgy meg
amúgy meg miért nem kezdünk el mondjuk vasat felhasználni? Pörgessük már fel egy kicsit a dolgokat. Hol van a vasipar? Itt van. Oda épül még egy. Jó. Akkor a szerszámiparra. Jó. Akkor mi lenne, hogyha én átállítanám a metódust? Ez mínusz 10 pénz. 10k pénz. Viszont a vas az rengeteg kell, az 200, annyit nem tudok viszont ki termelni jelenleg. Szóljatok, hogyha itt nekem közben, Szigex, nagyon kérlek, szólj nekem, hogyha itt nekem itt TikTokon nekem itt visszajelzést kéne adnom. Nagyon köszönöm ezt a szívlej engem dolgot is. Őszintén leszek, fogalmam is még, hogy ezek hogy működnek, szóval kérlek, ha úgy van, segíts ki. De figyelek, mindenféleképpen figyelek. Madagaszkárán közben? De mert afölött elsiklottam egy pillanatra. Hát mondjuk Madagaszkár is egy érdekes téma lehetne majd, amúgy a közel-távol jövőbe. Na, hol vagyunk? Arccal előre. Itt vagyunk. Mennyi időm van még? 5 percem. Több sajnos nem fog lenni a streamből, mert muszáj vagyok elmenni. Jó, van fenn egy bemutatkozó videóm is. Ó. Ja, értem. Hát akkor nagyon szépen köszönöm, de tényleg. Én azt köszönöm a legjobban, hogy itt vagytok velem is. És közben beszélgethetek veletek egyben a játékról is. Nagyon szépen köszönöm tényleg. Hello, szia! Szervusz, Jordan. Jó, remélem jól mondtam a neved. Na. Acélvázas építkezés, így a stream végére, mert tényleg srácok el fog lépni egy 5 perc múlva körülbelül. Merő egyszerűséggel, azért nem tudom, hogy láttátok-e mondjuk TikTokon a bemutatkozót, vagy YouTube-on a bemutatkozót, tehát már 30 fölött vagyok, férj, apa, menni kell a gyereké. Szóval zajlik a nagybetűs élet, tehát eddig fogok ráérni. Ezt a sorozatot most kezdtem TikTokon, ez az élőnek a második adása összességében, Sokotóval. Az előző verzióval, az 1.12.4-es verzióval játszottam végig, pont tegnap fejeztem be a magyar gameplayt, ott azt vissza is lehet nézni, az 51 rész lett a végére, most meg ma kezdtem el TikTokon igazából Sokotót, ez a második rész. De ott is, majd YouTube-on is vissza lehet majd nézni, mert a terv az, hogy ezeket az élőket rakom át majd YouTube-ra, tehát ott onnan is majd vissza lehet nézni, hogyha lemaradsz. Jó? Lett egy kis pénzük. Mi lenne, hogyha amúgy én voltam most a hülye? 42-be járunk, meddig el nekünk a védelmi paktum? Még 3 évig. Még 3 évig, és roppantul nem akarnak ezek erősödni. Na mindegy. Jó, kezdjük el felpörgetni a fémiparunkat, meg úgy mindenünket. Úgy én azt mondom, hogy elkezdem támogatni, hogy vegyenek föl embert. És utána szépen lassan... Na, gyarmatosítás technológia megvan. Juhu! Ó! Nyugi. A magyar végigjátszásomban kétszer töltöttem vissza, mert szóltam nektek, vagy szóltam ott is, hogy ezt így nem vagyok hajlandó csinálni. Tehát a játék olyan szinten keresztbe tett nekem, hogy az hihetetlen.
A játéknak, Szervusz Triárda, a játéknak mi a neve? Victoria 3, hogyha az volt a kérdés. Pontosan, új update, új DLC, általában a sima update-ek azok úgy olyan havonta szoktak jönni, a nagy DLC-k meg általában negyed évente. Szóval, igen, igen, van gond. Jaj, nem kutatunk technológia. Ó, akadémia, jaj de jó, gyere légy szíves. Gyere légy szíves ide papához. Úgy, király. Jó, törvények. Törvények, gyarmatosítás, és én itt az újratelepedést fogom választani. Koncesszió, tehát elkezdek beszélgetni a legnagyobb politikai erőkkel, pláne akik benn vannak a kormányzatban, és akkor itt így, ezen füllel lehet itt egy ilyen koncesszióra jutni, vagy bármi nemű érdekes dolgokat bevállalni. Cserébe ugye a politikai erejüket fogjátok növelni az adott érdekcsoportnak, viszont cserébe a törvénybe belemennek. Ó, mindegyik nagyon jó játék. Én nagy Paradox fan vagyok, én a European sorozatot követtem nagyon sokáig, most az ötödik része nem játszottam, csak a megjelenéskor, utána így befejeztem, mert aztán végül a Victoria 3-ra így rákattantam, és amúgy meg, hát nem is tudom, hogy van. Hát az EU sorozatot azt jóformának kezdete óta játszom, tehát az első rész megjelenése óta. Nekem az volt nagyon sokáig a nagy favoritom, így Paradox játékban. De most már ez is tetszik. A Hoiva is játszottam, az is nagyon jó, amúgy. Az is nagyon jó, amúgy. A Hearts of Iron is nagyon jó. Szóval igen. Egy nagyon jó. De mindegy nagyon jó játék. Paradox gyártású játékok. Tehát, hogy nincs mit erről mondani. Bonyolult, összetett, sokszor azt mondod, hogy nem érted, sokszor azt mondod, hogy jó, most volt elég, többet elő se veszem. Ugye? Aztán mégis elővesszük. Na, hölgyek, urak, nagyon beszélgetnék veletek tovább. Terraris, azzal is játszottam, igen. Igen, az is egy nagyon jó játék. Az is egy nagyon jó játék, abban is volt még, hát nem is tudom, még egy másfél évvel, 2 évvel ezelőtt játszottam vele utoljára, azóta elég sok DLC kijött ahhoz is. Na hát, hölgyek, urak, ne haragudjatok, de mennem kell, mint ahogy említettem, menni kell a gyerekért. Szóval nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem, és hogy velem tartottatok. Legközelebb én még, hogy van a melóba, még holnap itthon vagyok, elvileg holnap szabadnapos vagyok, tehát holnap délelőtt folyamán nem tudom garantálni azt, hogy 10 órakor, 11 órakor, nem tudom mikor, délelőtt folyamán valamikor be fogok jelentkezni, és el fogom kezdeni majd az a legközelebbi élő streamet. Jó, eddig jutottunk, 42-be tartunk, mi az már, vasvázas szerkezeten kezdünk el építkezni lassacskán, szóval haladgatunk Sokotóva, meglátjuk, mit hozunk ki belőle. Nagyon szépen köszönöm még egyszer, hogy itt voltatok, akinek tetszett, dobjon egy lájkot, csekkoljátok akár a YouTube csatornámat is, iratkozzatok föl, le ne maradjatok majd a legújabb fejleményekről. Na jó van, legyetek jók addig is, hisz tudjátok, Maja Games, mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na sziasztok!